Sziasztok! Ebben a videóban egy egyszerű kémiai kísérletet fogok megmutatni nektek, amivel az oldatok kémhatását tudjuk kimutatni. Ehhez a konyhánkban és a háztartásunkban fellelhető anyagokat válogattam össze, és a lila káposztában található színanyag fog nekünk itt indikátorként szolgálni. Ehhez először egy lila káposztát körülbelül a felét feldaraboltam, és megfőztem tiszta vízben, így nyertem ezt a nagyon szép, sötét színű, ugye az antocián nevű színanyag található ebben a káposztában, ez forrt ki belőle igazából, és ebben a vizes oldatban található. Ez fog nekünk indikátorként viselkedni. Ugye azt már tudjuk, hogy az indikátor az egy olyan anyag, ami színváltozással jelzi az oldat kémhatását, és ehhez hoztam egy színskálát is. Ugye itt mutatja, hogy egészen a legsavasabbtól a nullás pH-tól a semlegesen át a lúgosig milyen színt vesz fel ez az antocián indikátorunk, és erről tudjuk majd leolvasni az adott anyagnak a kémhatását. Na, kezdjünk is bele. Ugye azt mondtam, hogy a konyhánkban is fellelhető egyszerű anyagokat választottam. Először is ebbe a pohárba ecetet töltöttem, ez 20%-os ételecet. Ebbe fogok először is beleönteni egy kicsit ebből a festékből. Ja igen, azt még megmutatom egy fehér szalvétán, hogy ugye itt feketének tűnik ebben a nagy mennyiségben, hát valójában kiöntve ilyen sötétkékes színű. Na de nézzük, hogy mit csinál nekünk az ecet ezzel a színanyaggal. Na látszódott, remélem. Úgy ugye ilyen egész más színt kaptunk. A rózsaszínes ciklán már majdhogy nem pirosba megy át, tehát ez nagyon erősen ugye ezen a nullához közeli felén található a skálának, tehát a 20%-os ecet az bizony eléggé savas. Akkor a következő anyag az almaecetet választottam, ami itt az én konyhában csak egy 5%-os oldat. Na nézzük, hogy vajon ez hogyan az erős 20%-os oldathoz képest, ez vajon milyen színreakciót ad nekünk. Na, nagyon szépen látszódik, hogy ez is ugye piros színű lett, de a kettőt összehasonlítva, hát talán egy kicsit sötétebb színű lett az almaecetünk. Tehát ha megnézzük a skálán, picit talán a semlegeshez közelít. Mondjuk, hogyha a 20%-os ecetet 1-esnek neveztük, akkor ezt nevezhetjük mondjuk a 2-esnek, vagy a 2-es 3-as között. Jó, akkor hoztam még tiszta csapvizet, amit csak így kiengedtem a csapból. Na, vajon ennek milyen kémhatást mutat a kísérletünk? Hát itt ugye ez már nagyon látványos a másikhoz képest, hogy ugye egész más színt kaptunk, ilyen sötét, kékes színt, tehát a skálán megnézve ez már egyértelműen a közepéhez, a semlegeshez lesz közel, olyan mondjuk 7-es, tehát a tiszta csapvíz az a 7-es helyen fog helyet foglalni. Akkor hoztam még mosogatószer vizes oldatát, tehát ebbe a kicsi pohárka vízben felkevertem mosogatószert. Na nézzük meg ezt is. Hát kicsit habos sajnos, úgyhogy nem annyira jól látszódik, de én jól látom, hogy a kékből ez már egy kicsit a zöld irányába indul el ez a szín, tehát ez már a 7-est is túlhaladva, inkább olyan 8-as környéke. Akkor hoztam még szódabikarbóna oldatot, tehát kicsi vízben egy körülbelül fél ilyen tejáskanálnyi szódabikarbónát oldottam fel.
hát ezen is látszik, hogy ez is inkább megint a zöld irányába indul el, ilyen nagyon szép türkiz színt kaptunk. Hát én erre már a 9-et is rámerném mondani. És akkor az utolsó oldat az mosópor oldat, tehát kis mosóport tettem bele a vízbe. Nézzük, hogy erre mit mutat. Igen. Ez is a habtól talán nem olyan szépen látszódik. De ez megint csak zöldes, sőt még zöldesebb is, mint a szódabikarbóna, úgyhogy én erre talán egy gyenge 10-est is rámernék mondani. És hát ugye ezt a 6 anyagot kellett megvizsgáljuk. Ilyen szép szín skálát kaptunk. Pirostól megyünk a kékbe, és az utolsó 2 az már ilyen zöldes árnyalatot is mutat. Tehát elmondhatjuk, hogy az antocián segítségével ki tudtuk mutatni, hogy az ecet és almaecet azok savas kémhatásúak, a csapvíz semleges kémhatású, és a mosogatószer, szódabikarbóna és mosópor oldata, ők pedig a lúgos kémhatás felé indulnak már el, ugye nem teljesen erősek, hiszen a legerősebb lúgos az már a zöld után már sárga színt is mutatna nekünk, hát ilyen erős lúgot nem találtam itt a háztartásomban. Még egy érdekes dolog, ugye azt mondtam, hogy a vörös káposztában az antocián nevű festék ez, ami mutatja nekünk ezt a reakciót. Képzeljétek el, ez olyan erős ez az antocián a káposztában, hogy azt is képes kimutatni, hogy a káposzta savas, vagy inkább lúgos pH-jú talajon nőtt, ugyanis a savasabb talajon nőtt lila káposztáknak sokkal ilyen vörösesebb színűek a leveleik, míg a lúgosabb talajon pedig ez a zöldes, sárgás-zöldes színű, ugye ez is a skála alapján mutatja ki, tehát akár még a talaj pH-ját is képes kimutatni.